Nem bírom ki. Igen, hálás egy közül, hát tényleg nem teszik tönkre a játékait. Ez a nyomvat inara, mióta dobálja, és még megvan. Szóval van, nagyon oda. Nem hiszem, hogy ilyen van. A labdája otthon? Vagy? Aha, van 3 is. Nektem madár megint. Jaj, már 2. Itt a harmadik, úristen. Vagyok, nem most megindult. Nem kell se jönni. Ja, Miért? Mit keresnek? a víz körül milyen haldögöket. Ja. De a harjú nem, vagy milyen? Ezek télen ősszel szoktak. Többé tudom, mi ez a tó. Nem tudom. Ja. Aranyláncok. Most így benne van ez orra. De nézd, hogy harapja. Te átok hajtja.